Íme itt van a Camping Parco Capraro, Lido di Jesoloba, ahol megszálltunk. És nagyon érdekes, hogy a kempingnek a feliratánál van egy ilyen vízesésszerűség. Mindjárt megnézzük közelebbről is. Itt van, szerintem nagyon jól néz ki és hangulatos. Rögtön itt a bejáratnál van egy recepció. Innen kísérik a vendégeket a helyükre. A recepciótól balra van egy étterem, amit kicsit közelebbről is megnézünk. Itt vannak ilyen kis színes asztalok. Nagyon hangulatos. Mindenféléket lehet itt enni, pizzától elkezdve spagetti, mindenféle tésztaételek, halételek, zöldségételek. Itt lehet enni fagyit is, már ki is próbáltuk. Szerintem nagyon hangulatos az egész. Tetszik.